Sziasztok! Ma ismételten egy Bosch akkumulátor van a porondon. Volt már ugyan, ez is, de egy vázakkumulátor verzió, ez pedig egy csomagtartó akkumulátor. Egy 400 wattórás verzió, ezt fogom felújítani, teljes cellacserével. Ennek is nekiállt már a tulajdonos, de szerencsére ő azon emberek közé tartozik, aki időben felismerte a korlátait ismeret hiányában, és még időben megállt, nem okozott túl nagy problémát. Még csak egyetlen egy cellát vett ki, próbálta forrazgatni. Hát ez az a fajta felújítás, hogy most innen kiszedünk innen-onnan, meg kimértem ezt az előző Bosch filmbe is, azt hiszem abban már mondtam, hogy hát ez egy nulla dolog. Most ha azt nézzük, hogy egy ilyen akkumulátor újonnan, hát egy olyan, most attól függően, hogy honnan szerzi be az ember, de mondjuk olyan 290 000 és 350 000 forint között van, akkor egy teljes felújítás, amely során itt is ugye a 400 wattórásból lesz egy 500 wattórás 11 amperóra helyett 14 amperórás lesz, belekerül 150-60-70 000 forintba, és ugyanazt fogja tudni, mint egy új, akkor szerintem el lehet fogadni, hogy megéri. Maguk az akkumulátorcellák is drágák, ezt higgye el mindenki. Most ebbe is van 40 darab, munka is van vele jó pár óra, és most egy-egy cellát kicserélni, most ezt kicserélte volna az úriember, akkor nem tudom, hogy milyen mert ráadásul ilyenkor még arra se szoktak odafigyelni, hogy mondjuk akkor legalább ugyanolyan típust, márkát tegyünk bele, még arra se, hogy a kapacitás, de hát most a kapacitást is, hogyha arra odafigyelünk, hogy ez mennyi volt, hány milliamperórás volt gyárilag, ezek mondjuk meghaltak. Most beletesz valaki 2 vagy 4 darab vadiúj akkucellát, ami tudja az eredeti kapacitását, a többi már nem tudja. Tehát ez állandóan össze-vissza fog mászkálni, a balansz, sose lesznek balanszba, emiatt állandóan le fog állni, le fog tiltogatni a balanszer, mert nem fogja tudni kihozni. Ez egy teljesen hülyeség ezt így csinálni. Semmi értelme nincsen. Még ha az is lenne, hogy kapacitás el van találva, akkor is ezek meghaltak, de ezek biztos, hogy egyszerre lettek, szinte biztos, hogy egyszerre lettek legyártva, eladva, egyszerre lett megvásárolva, összeválogatva gyárilag, ellenállására, mindenre. Most, ha ezek meghaltak, akkor most lehet, hogy egy 3, 4, 5, 10, 100 töltés, vagy 100, hát annyit nem, de egy pár töltés után akkor el fog durranni majd ez, akkor azt kicseréljük, akkor majd aztán az, állandóan szétszedegetjük, a műanyagba szétmegy a csavarhely, állandóan csesztetve vannak a kábelzetek, a BMS, semmi értelme, és a vége az, hogy többe kerül a hús, vagy a leves, mint a hús, mert a vége az, hogy csak be kell szerezni majd egy újat, vagy ha más nem, legalább egy használtat, és ha mondjuk egy használtat beszerzek, meg közben még a cellákat kicserégettem benne, azt a párat, vége eredmény annyi, hogy lehet, hogy ott tart majd az ember, mint a vett volna egy vadi újat elsőre, vagy elvitte volna legalább egy szakemberhez, aki megcsinálja neki normálisan. Na, szóval ez lesz a feladat. Végén majd még kicsit meg is járatom, gépen töltöm, merítem, töltöm. Úgyhogy lássuk. Nos, hát akkor kint van a házból maga a régi pak, már csak a balansz kábelek vannak fönn a csatikkal. Ehhez a felújításhoz is az LG Mi 1-esét fogom használni, ez 3,5 amperóra kapacitású
Akkumulátorcellák, egyébként megbízható, jó akkumulátorcellák és elfogadható, még az áruk is. Úgyhogy szeretem ezeket mostanában használni. Ez az akkumulátor egyébként még Lengyelországban készült, rajta van a Made in Poland is. Most már jó néhány éve egyébként Magyarországon gyártják ezeket a Bosch akkumulátorokat, illetve mindegyiket. Nincs is velük több probléma, mint előtte volt, mert még Svájcban hallottam, hogy mióta Magyarországon készülnek, azóta nagyon sok a hibás darab. Hát én úgy gondolom, hogy ezzel nincs összefüggés, én is láttam már rengeteg Magyarországon készült akkumulátort belül, amik meg voltak halva, még cella szinten is. Egyébként ezekből az MI1-esekből is nagyon sokat használ a Bosch a gyári konfigurációban, az 500 wattórásoknál. Inkább a probléma a Boschnak a BMS-ecskéivel van, nagyon sokkal. Nagyon sokszor ezek azok, ami úgy megy tönkre, hogy melegít, a balanszer része tönkre megy, vagy valamelyik csípje, és napokon át akár forró állapotban benn van az akkumulátorba, és lehúzza az akkucellákat. Ezek nagyon halandóak, nem jól sikerültek valahogy. Amúgy a rendszer egyébként jó, de nagyon sok a hibás, és a legtöbb hibás az újabb PowerTube verziókban van, amik ugye a vázakkumulátorok. Azokat még nehezebb javítani, vagy még több a problémás darab velük. Úgyhogy ez csak egy kis kitérő volt. Úgyhogy most jön a paknak a széttorzsázása. Ezt valószínűleg, hát mindig úgy szoktam én csinálni, hogy részenként 4 darab főegységből áll, és leválasztom, azt újraépítem, következőt leválasztom, újraépítem, és így sorba, aztán majd össze a végén egybe az egész. Úgyhogy ez jön. Akkor a balanszerkábelek is leszedve, hát azért látszik az, hogy milyen szinten kell mondjuk szétszedni egy ilyet, ugye, aztán az akupakkot, és aztán az egészet össze is kéne rakni. Hát én mindenkinek csak azt tudom javasolni, hogy akinek nincs gyakorlata, tapasztalata, meg sok pénz egy újra, az ne álljon inkább neki. Bíz a szakemberre.
Közbevetnék egy témát, biztos sokatoknak feltűnt már, hogy a videóim elég sötétek. Próbálkoztam én itt már GoPro kamerával, most telefon, volt már tükörreflexes kamera is, fényképezőgép is, és valahogy folyamatosan küzdök ezzel a világítással. Esetleg kommentbe írd meg, kérlek, hogy milyen javaslatod lenne, hogy hogyan tudnék ezen javítani. Még tegyek valami ledes fényforrásokat a plafonra, vagy valami reflektort. Most is van itt nekem ez a körvilágítás, amit ugye ilyen selfie videózáshoz szoktak használni. Az is van itt egy ilyen asztali lámpám is. Ezt se tudom túl erősíteni, mert ugye munka közben sokszor problémám, ugye, hogy használom a hegesztőszalagokat, ami egy ilyen nikkelezett acélszalag, és az eléggé fényes, és azért sok száz hegesztés után, vagy sok pár órányi eltöltött idő ezek fölött időnként annyira vakító, tükröző, hogy az se túl jó, tehát a munkarovására se menjen. Úgyhogy ha van valami használható ötletetek, kérek, írjátok meg a kommentmezőbe. Köszönöm. Na hát akkor a pak az teljes mértékben elkészült. Így néz ki, rajta van a csatlakozósor és csatlakozók, úgyhogy most már csak a BMS-nek a rátétele következik. Itt mutatnám, hogy mint a másik boxnál is mutattam, hogy egész a tetején van ez a hőérzékelő szenzor, NTC ellenállás. Hát nem tudom, mennyire látszik itt, hogy itt ebbe a kis műanyag furatban van. Tehát ez nem igazán a celláknak a hőmérsékletét méri itt, mert akkor be kéne vezetni közéjük, inkább az akkuháznak a hőmérsékletét. Ugye ezt mondtam ott is, hogy általában fekete házak ezek, és szeretik a napot magukba szívni, a napnak a hőenergiáját, és fölmelegszik egy nyári kerékpározás, vagy egy leállítás, tehát valahova neki döntjük a fának, és ott süti a nap. És ha túl melegszik belül, akkor le tudja tiltani a BMS-t. Előfordulhat, hogy ha nem olyan magas fokú még a hőmérséklet, hogy csak egy hiba jel marad a BMS-ben, az még az egyszerűbbik eset. Azzal még utána azért tovább használható. De van az, amikor le is tiltja magát teljesen. Most nem is tudom pontosan, hogy milyen LED a kijelzője, milyen villogással mutatja a hibajelet, és azt onnantól kezdve már csak gyári szerviz szoftverrel, egy szerződött gyári Bosch kerékpár szervizzel lehetne töröltetni ezt a hibakódot, mert lehetne, mert ők tudnak hibakódot törölni, csak nem szokták megtenni. Hát, hogy miért nem? Hát, a piszkos anyagiak miatt. Nyilván azért el lehetne kérni egy pár ezer forintot, de ugye egy új akkumulátor ér mennyit. Hát nemrégiben történt egy csúnya kis eset. Egy emberke hozott el pont egy ilyen csomagtartó akkumulátort hozzám, ő a kerékpárt valahonnan Németországból behozva használtan vette, már kint Németországban volt felújítva az akkumulátora, és tönkrement az akkumulátora. És volt is benne egy hibajel, de nem volt letiltva. Bevitte egy, nem fogom megmondani, hogy kik, de az ország legnagyobb e-bike forgalmazói. Bevitte az egyik szervizükbe, hogy megjavítsák, és ott kiállítottak neki a gyári szerviz szoftverrel egy hiba adatlapot, amelyben benne volt ez a hőmérséklet hibajel, és az emberrel azt közölték, hogy túlmelegedett az akkumulátor, és ettől az egész kerékpár annyira tűzveszélyes, robbanásveszélyes, életveszélyes, hogy semmilyen módon nem javasolják a javítását, se a kerékpárnak, se az akkumulátornak semmi. Nem ajánlottak föl neki egy új akkumulátor megvételét, hanem ajánlottak neki, az ajánlatot is láttam papíron, új
kerékpár megvásárlását több árajánlatot is kapott több típusra, hát mert természetesen mindegyik 1 millió forinton fölül volt. Hát ez azért csúnya dolog, én úgy gondolom. Mindegy, a dolog lényege az lett, hogy így se akkumulátort nem adtak el, se nem szervizeltek, se kerékpárt nem adtak el. Én megjavítottam, és a kedves delikvens azóta is boldogan használja a kerékpárját. Ez is megint csak egy kitérő volt, csak hogy mik is vannak. Úgyhogy most jöjjön a további összeépítés. Akkor tulajdonképpen el is készült, minden be van kötve, BMS a helyén, már él az akkumulátor, ha bedugom a töltőt, szépen elindul, és akkor most fölteszem még gépre, megjáratom. Lesz egy töltés, kisütés, töltés. Meglátjuk, minden rendben van-e, de reméljük igen. A kisütés folyik, lehet látni, hogy most már szépen rajzolja a grafikont. Jelenleg 2872 mAh-ennyit vett ki belőle, 38,41 volton van, 4 amperrel süti ki. A Bosch töltöttség jelzői közül egy LED már elaludt, úgyhogy szépen merülget. A kisütés véget ért. Hát elsőre lehet, hogy kevésnek tűnhet, hogy 12,09, de lesz ez bizony jobb is. A harmadik, negyedik töltés, kisütés végére ez jó lesz, ezt azonban már a kedves tulajdonos fogja majd megcsinálni. A grafikon szépen látszik, kirajzolta. Szoktátok kérdezni, hogy mi lesz a régi kibontott akkumulátorcellákkal, hát ezek hivatalos akkumulátorgyűjtő állomások, illetve hát hulladékgyűjtő cégek által begyűjtésre szokott kerülni. Most azonban, mivel én is tervezgetek egy szigetüzemű napelemrendszer építését, és hát akkor már saját akkumulátorral, én is elkezdtem gyűjtögetni, ennél már van azért több is, a hulladék akkumulátorcellákat. Le lesznek tesztelgetve, amelyik még értelmesen használható, azokból készül majd ehhez a rendszerhez, ha egyszer elkészül. Akkumulátorpak, én nem feltétlenül LiFePO 4-ben gondolkodom, mert ilyen hulladékcellákat ból én inkább ezeket a lítium-ionokat tudom elérni. Szokott lenni LiFePO 4 is, azok szegvélyek felújításánál, de hát az nem egy nagy mennyiség, és általában azokban, mire kikerülnek az akkucellák, azok ki is vannak folyva. Szóval ez a tervem most már a hulladék akkucellákkal, hogy erről lesz-e valaha film, ez egy jó kérdés, reméljük, hogy egyszer talán. Ezennel elkészült ez az akkumulátor is, most már csak vissza kell tölteni, és akkor ezzel a vidám kis villogással búcsúzzunk el egymástól. Örülök, hogy megnézted a videót. Annak is örülnék, ha feliratkoznál, lájkolnád, megosztanád másokkal is. Találkozzunk majd egy következő videóban. Sziasztok!